Köszöntöm a kedves nézőket, önök július 20-ai híradónkat látják. A szerb kormány egy új agrárpolitikán gondolkodik, amelynek keretében 25-50 hektár állami tulajdonban lévő termőföldet adna át használatra fiatal házaspároknak bérleti díj nélkül. Az új agrárpolitika és a regionális fejlődés új koncepciója hosszú távra szól, és az a célja, hogy megszüntesse a nemzetbiztonságra leselkedő veszélyt, vagyis a vidéki területek elnéptelenedését, jelentette ki Milan Krkobabić vidékfejlesztéssel megbízott miniszter Borban. A miniszter szerint Szerbiának nem az jelent problémát, hogy csatlakozzon az Európai Unióhoz, hanem az, hogy ismét emberekkel töltse meg azokat a falvakat, ahonnan már elvándoroltak az emberek. A fő feladatunk az, hogy megpróbáljuk a falun tartani az ottani fiatalokat és elérni, hogy visszatérjenek azok, akik a munkavállalás miatt hagyták el a településeket. Hangsúlyozta Krkobabić és hozzátette, a bóri körzetben az elmúlt 20 évben egyharmadával csökkent a lakosok száma. Krkobabić kiemelte, az ország akkor tudja a falun tartani a fiatalokat, ha lehetőségeket teremt számukra, az egyik ilyen lehetőség pedig a szövetkezetek fejlesztése. Célunk az, hogy összefogjuk a kisebb földműveseket és árutermelőkké tegyük őket. Szeretnénk segíteni abban, hogy a jövőjüket a falujukban lássák, mondta Krkobabić, majd hozzátette, a kormány az elkövetkező 3 évben 25 millió eurót fordít a földműves szövetkezetek felújítására és fejlesztésére. Burgonya fajta bemutatót tartanak pénteken a mezőgazdasági iskola tangazdaságán. Egy magyarországi vetőmagforgalmazó idén 15 különféle céllal termeszthető krumplifajtát mutat be az érdeklődőknek. Tavaly létesítettek először burgonya mintaparcellákat a tangazdaságon, olyan különleges fajtákat is láthattak az érdeklődők, mint például a lila húsú burgonya. A rendezvény 10 órakor kezdődik a tangazdaság mintaparcelláinál, július 21-én pénteken. A részletekről Tóth Tibor, az iskola igazgatója számolt be híradónknak. És hogy burgonyából, tehát hogy krumpliból milyen hozamokra számíthatunk, az is hamarosan kiderül majd, ugyanis hát már az előző években is volt együttműködés egy olyan céggel, amely krumpli vetőmagokat forgalmaz, és az iskolát partnerként kezeli, és fordítva is érvényes ez, de halljuk a részleteket erről is. Igen, tehát konkrétan a Bácska Kópról van szó, akik már most az idén másodszor az iskolával együttműködve létesítettek a tangazdaságon mintaparcellát. Tavaly 20, az idén 15 krumpli fajtából, vagyis burgonya fajtából, és itt július 21-én, tehát ez egy pénteki nap, 9:30-tól a tangazdaságon várjuk az érdeklődőket, tehát úgy a termelőket, mint a környező vállalatokat is, tehát vállalatok szakembereit, vagy a termelők, akiket érdekel ugye a burgonya termesztés, hogy vegyenek részt, tehát itt lesz egy ilyen bemutató jellegű rendezvény, ahol ugye a tulajdonos ismerteti a burgonya termesztést, valamint ezeket a fajtákat, amik itten képviselve vannak a minta parcelláinkon, és természetesen utána lesz egy kis társalgás ebéddel párosítva. Tehát itt valójában ilyen tapasztalcsere, kérdések, válaszok várhatók, ahol ugye ami csak érdekli a termelőket, ugye, mert itt ez a vállalat is már több évtizedes múltal rendelkezik, és ugye szaktanácsokat is tud adni, meg van itt a környékén már egy 2-3 vállalat is, tehát itt említeném az Obnaticait, aki már egy 2-3 éve nagyban foglalkozik burgonya termesztésre, és ugye természetesen akkor itt tudnak a többi termelők is informálódni, esetleg aki kedvet kap netán, hogy ilyen termesztéssel foglalkozzon.
A Topolyai Községi Önkormányzat támogatásával kerül sor az idén is a Topolyai Napok rendezvény sorozatra. Ennek keretén belül szeptember 15-én a Felvonulás téren 19 órától a Route 5 Blues Band koncertjére kerül majd sor, 20 óra 30 perctől pedig Zséda lép közönség elé. 22 órától ismét a Route 5 Blues Bandé a színpad. Szeptember 16-án szombaton szintén a Felvonulás téren lesz a 12. Topolyai Mézkarnevál 16 óra 30 perctől. Ez a Minapunk címmel községünk legkisebbjei, valamint a hazai és a külföldi karneváli csoportok mutatkoznak be. 20 óra 30 perctől a Lexington Band következik, őket pedig a hagyományos tűzi játék követi, majd a színpadon ismét a Lexington Bandet láthatják az érdeklődők. Július 23-a és 29-e között tart majd a Batyú Néptánctábor, melyre a Topolyai Kodály Zoltán Magyar Művelődési Központ szervezésében kerül sor Zentagunarason. Négy helyszínen tartják az oktatásokat. A legkisebbek az iskola tornatermében sárközi táncokat tanulnak a szabadkai Gazsó Tibor Somi és Varga Viola vezetésével. A középső csoportnak magyar lapádi táncokat oktat Utasi Péter és Viktória tűzoltó otthonban, és szintén a középső csoport foglalja el a Ruszin otthon termét is, ahol magyar szentbenedeki táncokat sajátíthatnak el a kishegyesi Kovács Hanna és Patyerek Csaba vezetésével. A legidősebb csoport tagjait Vallag Gábor és Tóth Melánia, a Magyar Nemzeti Táncszínház táncosai visai táncokra oktatják. A gála műsorra július 29-én 18 órai kezdettel kerül sor a Zentagunarasi Általános Iskolában. A Topolyai Juhász Erzsébet könyvtár és a helyi önkormányzat az idén is meghirdette a hagyományos Topolya a részletekben lakozik elnevezésű fotópályázatát. A pályaművek beadási határideje 2017. augusztus 14-e. Egy pályázó legfeljebb 5 képpel vehet részt a pályázaton, és a szervezők arra kérik őket, hogy ezt használják ki teljes egészében. Egyben azt is hangsúlyozzák, hogy minden fényképnek ajánlatos címet adni. A digitális technikával készült jó minőségű, nagy felbontású képeket CD-n vagy bármilyen más adathordozón kell eljuttatni a könyvtárba. A pályázat jeligés, így az adathordozó mellé külön lezárt borítékban kell megadni a pályázó nevét és elérhetőségét. Bácskosútfalvának 9+1 művésztelep keretében mutatták be Bíró Tímea a Pusztítás reggelei című kötetét, amelyet Miroslav Jovancsics, a mesterműhely idei összehívója illusztrált. A kötetről a szerző nyilatkozott forgatócsoportunknak. Mivel népszerűsítenéd a saját kötetedet, miért vegyék meg és olvassák el az emberek? Hú, ez egy jó nehéz kérdés. Mivel népszerűsíteném, hogyha valaki boldogabb akar lenni, akkor vegye meg ezt a kötetet. Ugyanis nincs is semmi bajunk valójában. Sokkal kevesebb problémánk van, mint másoknak, mint egyeseknek, és ebben a kötetben olyan versek vannak, amik bemutatnak olyan élettörténeteket, olyan sorsokat, amik sokkal tragikusabbak, mint a miénk. És nekem az volt a fontos egyébként ezeknek a verseknek a megírásakor, hogy ha leteszi az olvasó ezt a kötetet, akkor azt mondja, hogy milyen jó, hogy én nem így élek. Tehát, hogy lehet panaszkodni a végtelenségig, amíg le nem megy a nap, meg életünk végéig, de azért nem árt, hogyha egy olyan tükörbe nézzünk, amiben sokkal nagyobb pusztítások mennek végbe, mint a mi hétköznapjainkban. Egy rendkívül igényesen megszerkesztett kötetről beszélünk. Milyen verseket válogattál bele a kötetedbe? Hát csak tragikus és szomorú verseket igazából. Több mint 200 szöveg volt az, amiből nekem nagyon keményen kellett rostálni, és ugye ciklusokba sorolni, tehát egyáltalán nem vagyok egy tudatos szerző, úgyhogy nagyon nehéz volt egy koncepciót kitalálni ennek a kötetnek.
Úgyhogy hát olyan szövegek vannak benne, amikben főleg a családon belüli erőszak, a mély szegénység, a nő mint, vagy a gyermek, vagy az állat mint áldozat, mint kiszolgáltatott személy jelenik meg. Az Istenben való csalódás jelenik meg ezekben a szövegekben, és mindenképp fontos hangsúlyoznom, hogy olyan személyek, akik nagyon erősek, viszont az erősségükön kívül, az erejükön kívül vagy vegetálást választanak, vagy pedig a további életet. Javában tart a Topolyai Petőfi Sándor Cserkész csapat nagy tábora a Topolyai Művésztelepen. Kézműves foglalkozások, kenuzás, sportfoglalkozások, túrázás és sok minden más tölti ki a táborozók napjait. Augusztus 2. hetében kenuzásra hívják az érdeklődőket, és szombatonként 14 órától őrsórákat tartanak a cserkész otthonban, ahol az érdeklődők megismerkedhetnek a cserkészek tevékenységével. A TSC labdarúgói az elmúlt hétvégén lejátszották első előkészületi barátságos mérkőzésüket. Hazai pályán mintegy 100 néző előtt 2-0-ás vereséget szenvedtek a Spartacus Zlatibor Voda ellen. Szombaton a Városi Stadionban 17 órától a Békés Csaba együttese lesz az ellenfél. Pénteken egy sajtótájékoztató keretében mutatkozik be az első ligás gárda. Ezt követően a felkészülés Zlatiboron folytatódik, az edzések és a taktikai felkészülések mellett ott az Uzsicei Szloboda, a Cetinyei Lovcsen és a Gornyi Milánováci Metalac ellen is pályára lépnek egy-egy edzőmérkőzés keretében. Végül az időjárásról: pénteken helyenként záporok vagy zivatarok is kialakulhatnak. A délutáni órákban 32 és 37 fok közötti értékeket mérhetünk. Szombaton is változékony időre van kilátás, de nagyon meleg lesz. Helyenként záporok vagy zivatarok is kialakulhatnak. Többnyire erőteljes lesz a gomoly felhő képződés. A délutáni órákban 33 és 37 fok közötti értékeket mérhetünk. Vasárnap az ország északkeleti részén fordulhatnak elő további záporok vagy zivatarok, a délutáni órákban 30 és 36 fok közötti értékeket mérhetünk majd.